anyának. Mondd papá. Mondd papá. Papá. Akkor mondjad azt, hogy kukurikú. Mondjad azt, hogy mú. Mondjad azt, hogy vau, vau. Mondjad azt, hogy miau. Cica. Miau. És a kakas. Kakas. Kukurikú. Nem. És a halacska. Halacska. Igen. Anyának hogy küldesz? Puszit? Puszit? Kezeket föl a magasba. Simogasd meg fejedet. Hogy mutatod apát? Igen. Anyát? Igen. Hol a füled? Igen. Hol az orrod? Igen. Hol a szemed? Igen. És hol a szád? Igen. És hol a fütyid? Ott jön a pisi, ugye? Most integes, kikapcsolom. Mondd, papá.